Na. De állj be a kamerára. Azt a... Az a tiéd. Oh. Második... Halló! De Lau! Ma mi út itt? Majd alá. Várj, lesókolottam, várjál. Gyere, vizit. Szünetet. Most látszik, itt vagyok most egyedül. Most ezért mindennapban vagyunk. Véletlenül van. A part 2 szerintem. Találkozunk. Mindjárt jövök. Ezek a lók mindjárt. Várjál. Mindjárt passz. Várjál, ez volt. Tennék hatnak egy picit pacizni, talán a lépést, tennék hatnak. Dona. Aha. Például nekem én egy csát most nagyon szeretek. Például most maradjak. Jó, menj hátrébb. Például vezeted, mert te külső vagy belsővel szoktad vezetni a labdát. Így vezeted, vagy így vezeted? Tudom, mondjuk én külsővel te. Én... Mikor hogy? Ja, melyik a kényelmesen neked? Belső inkább. Jó, akkor menj hátrébb. Például vezeted, így nézd, így ad egy belsővel, és akkor, hogyha rájönnek, és így külsővel csak kiszéled a labdát, kisasszírozod, nézd. Nézd. Lesz kézünk. Na nézd, mész, és külsővel képzeld. Látod? Mindjárt megpróbálod, csak még mondtam neked egyszer, nézd. Mész, és külsővel képzeld.
Például én egy cselt mindig nagyon nehezen tudtam megtanulni. De azt vettem. Tudod, X. Ja, na vigyázz. Na, vezeted, nézd, külsővel kivezetted, és így visszahozod mögötte, érted? Na gyere, gyere. Tudod meg, én csak most így állok, jó? Jó, és akkor most menj vissza, megpróbáljuk ezt még egyszer, és utána úgy, hogy látom, megyek én is most már. Jó? Na most gyere rám, oké? És úgy próbálj, gyere, gyere, gyere. Vezeted, külsővel kivezetted, így vagy. Vagy akár belsővel is. Hát, ez kemény lesz. Na, gyere. Gyere. Várj. Vezeted, és külsővel kiviszed. Úgy csak jobban itt. Szeretsz, nem? Nem így, hogy vezeted, és csak így. Hanem előbb már. Jó? Vagy próbálj már még. Előbb viszed ki, és ráfogsz a labdára. Vagy akár lehet, hogy én általában bejegyzéshez szoktam. Persze, hogy arra elviszem, és aztán felviszem el. Vagy pedig tudod, hogy még egyet, amit szerintem egy a belső vezetet. Ezt szoktam azt mondani, hogy vezetem, és a másik lábban kivezetem, és ebben meg visszaadom, nézd. Most már nyárig is megtatom. Nézd, de ne gyere bele, jó? Vezetem, és ebben kiviszem, és ebben meg visszahozom. Az ember mögött visszahozom, nézd. Kiviszem, elviszem el, és az ember mögött visszahozom. És akkor vezetem tovább, jó? Lehet. Nem. Nem várjál. Nézd. Jobb láb, milyen lábas? Vagy jó vagy van? Van. Bal lábas vagy. Jó vagy bal? Ebben? Melyik lábadban rúgsz? Ez. Jó, akkor ez jobb. Na, jobb lábaddal viszed bal lábaddal kivisz, és az ember mögött visszahúzod. De inkább kezdjük a levételekkel, passzlevételekkel, hogy ne menjen a 6 kilométerre, jöhet. Passzolj. Nézd, a lábadat így egyenesen átrakod. És így veszed át a labdát. Nem. Tudom, csak Próbáld meg levenni. Jöhet vissza. Most ezt próbáljam meg. Bassz meg! Aha, próbáld meg. várják újra. Jó, most ezt a levételt. Gyere, bassz ide. Ha ez a levétel megy, és fog meg, így, passzolj vissza. És előre levetével fordítsd be a labdát. Be a labdát. Ahogy veszed a labdát, fordítsd be a lábad. Nem. Abba jobbat, ha amelyikkel vagy. Passzolj ide. A jobbat, másik. Ezt a lábad. Na nézd. Leveszed, és ahogy leveszed, ahogy rajta van a labdán a lábad, nem így veszed már le a labdát, hanem így fordítod be. Passzolj. És akkor ez így fog egybe kinézni. Így fog egybe kinézni ez a levétel, nézd. Jó. És akkor leveszed, passzolj nekem egyet. Ezzel leveszed, és így szed le. De ez csak, nem igazából csak leveszed, és csak egyet majd viszed, és most Mi azt úgy tanultuk, igen. a balival kettőfelképet hallottuk. A belső levevés, várjál, passzolj, meg a F. Jó, passz vissza. De ez És így fog kinézni ez az egész levevés. Csak nem átmegy. Mert vannak a bejegyzések, amikor rávezet és utána rárugnád, de mintha csak rárugnád, és ide rúgsz a labda elé. Így. Utána rárugnád, de közben nem rá, nem kivezeted, és úgy rugod rá. Nézd. Menj elég. Szoktam megcsinálni. De állj oda. Csak hátrébb menj. Na. És ide rárugod. Üdes vagy. Na jöhet. Próbálj meg. Jó ez. Kurva jól csinálod. Megszoktam. De várjál, néha tanulok az, de nagyon így kapok, de
magas levétel, például így, például így. Az a lényeg, minél halkabb legyen a labda. Érted? Ilyen legalábbis. Így. Dobd akkor ide. Nézd. Minél halkabban érkezzen a labda. Én nem így szoktam, szóval... Jó, hosszú, most dobd le te. Csak egy picit, hogy pont itt érkezzen. Lehet? Dobjam. Aha. Mondom, picit, hogy pont legalább érkezzen. Lehet? Én általában vagy vissza, Hagyj el! Passz ide! vagy, Passz ide! Magasba! vagy Passza ide magasba! magasba. Na ez is egy jó fő, tényleg jöhet még egy. Nem ilyen magas, csak kb. Ilyen magas. Ó, csak azt a boxot el. Próbáld meg! Vagy elfelejtettem, mi volt. Miért? Bassz meg, nem jó. Ja. Ilyen, Vállom. jöhet magasabb. Melkassal leveszed. És belerogsz, amennyit bírsz tekezni, tekezzem vele. Jó, de De kezdjünk. először inkább csak kezdjük a tekezásokkal. Úgy kell tekezni, így rakod el a fejedet, és hogy a labda, hogy belerogsz, visszapördüljön, és nem szabad nagyobb belerogni, csak így. Tudom. De. Egyszer mindig. Ezt általában elcsiszem. Inkább gyere. Vigyünk telehozni.